Varga Damján irodalomtörténész, Ciszterciza szerzetes tanár, professzori tevékenysége szorosan kapcsolódik az Erzsébet Tudományegyetemhez. Irodalomtörténeti tanulmányait a Budapesti Egyetemen végezte, teológiát Egerben tanult, és ott lépett be a szerzetes rendbe is. Az irodalomtudományi tevékenysége már az 1899-es évben indult, felhívta magára a figyelmet számos értékes tanulmányával, amiben összekapcsolta a teológiát és az irodalomtörténetet, latin nyelvű középkori irodalommal foglalkozott, és a kódexeknek a történetével. Középiskolában tanított, ott kezdte a tanári pályafutását, tanított Baján, Székesfehérváron, legnevezetesebb intézmény pedig a budapesti Szent Imre Főgimnázium volt. Közben szervezte a tudományos életet, 1907-ben részt vett a Szent István Akadémia megalapításában, és az irodalomtudományi osztálynak a titkára volt hosszú éveken keresztül. Tehát tudósi, tanítói, tanári és szervezői tapasztalatok birtokában került Pécsre neves szakemberként. Ezt a tevékenységét nyilván Pécset is folytatta, mégis a legnevezetesebb tevékenysége vagy tette, ami az Erzsébet Tudományegyetemhez köti, az a Szent Mór Kollégiumnak a létrehozása, amit Maurinumnak nevezünk mind a mai napig, és ma a rektori hivatal található benne. 1928-ban alapítványt hoztak létre, és ez a szegény sorsú, manapság azt mondanánk, hogy hátrányos helyzetű diákoknak a segítésére, kollégiumi elhelyezésére jött létre. Manapság már csodaszámban menne, azt gondolom, hogy az épületet egy év alatt felépítették, és 1929-ben be is költöztek már az első hallgatók. Jól dokumentálta ez az eseménysorozat, jelentéseket írtak az alapítványnak, tehát a Maurinumnak a működését folyamatosan végig lehet kísérni. Az irodalomtörténeti munkásságából egyet emelnék ki, ami szintén Pécshez kötődik, ez pedig a Szent Mór emlékkönyv, amit Mór püspökké szentelésének 900. évfordulójára 1936-ban ő szerkesztett, és a kornak a neves irodalomtörténészei működtek benne. A sokféle egyetemi tevékenységéből a záró dátum az a rektorságához kötődik, 1942-43-as tanévben őt választotta az egyetem tiltakozású rektornak, miután a bölcsészkart elköltöztették Pécsről, és a jogi karra került Varga Damján. Rektorsága lejártával emeritus professzor lett belőle, amíg tudta, addig szervezte a tudományos életet és a tudományos kört maga körül, de 45 után méltatlan támadások érték, meghurcolták, és teljesen visszavonultságban fejezte be az életét. A Pécsi Egyetem megbecsüli a egykori professzorát, úgy gondolom, hogy ennek kifejeződése az, hogy a Varga Damján konferenciaterem a bölcsészkarnak a reprezentatív konferenciaterme.